Az utcán élt és meghalt barátai lelki üdvéért tartott eukarisztikus liturgiát a Szent Egyet közösség november 16-án szerdán 18 órakor Budapesten az 5. kerületi Szent Mihály templomban. A Szent Misét Roska Péter pápai káplán plébános mutatta be, aki a Szent Beszédben Szent Pál korintusiakhoz intézett szavait idézte. Különleges, ahogy Szent Pál beszél a korintusiaknak. Azt mondja, hogy ha a halálban testünk földi hajléka leomlik, Istentől kapunk lakást, örök otthont, itt nem emberkéz alkotott. Azt mondja Pál, hogy akkor válik az ember hajléktalanná, amikor meghal, amikor azt a hajlékát, amit a Jóistentől kapott, a testét, azt elhagyja. A Szent Egyet közösség olyan katolikus lelkiségi mozgalom, melynek tagjai többnyire laikusok, akik a mindennapi munka és családi élet mellett segítik a rászoruló, beteg, szenvedő embereket, és együtt imádkoznak, erőt és reménységet merítve Jézus példájából és tanításaiból. Példaképüknek tekintik Assisi Szent Ferencet. Azt vallják, hogy azért kaptak egy szájat, hogy hirdessék az evangéliumot, és azért két fület, hogy az egyikkel az evangéliumra figyeljenek, a másikkal pedig a társadalom igényeire. A Szent Egyet közösség 1968-ban alakult Rómában. Ma Európa számos országában, Afrikában, Dél-Amerikában és Ázsiában is működik a Szentszék által elismert laikus közösség. Sikerrel vettek részt a Guatemalában évtizedeken át tartó polgárháborús helyzet megoldásában. Több éven keresztül munkálkodtak a Mozambikban 16 éven át folyó polgárháború lezárulásáért is. Magyarországon 1989 óta vannak jelen, miután magyar diákok egy csoportja a pécsi tézei találkozón megismerte a római közösség néhány tagját. Jelenleg Budapesten, Pécsett és Győrben működnek. Roska Péter a hajléktalan emberek példáján keresztül hirdette, hogy az embernek valójában egyetlen otthona van, mégpedig Isten. Talán éppen azok a testvéreknél látszik ez legnyilvánvalóbban, akik elveszítik a földi lakásukat, vagy éppen a kapcsolataik törnek meg, vagy éppen úgy élnek, hogy el vannak szakadva azoktól, akiket szeretnek. Hogy valójában igazán csak az Isten az otthon. A magyar közösség Budapesten a belvárosi Szent Mihály templomban tartja esti imádságait szerdán és pénteken 18 órakor. Imádkoznak a betegekért, a magukra hagyott gyerekekért és idősekért, a szegényekért, az éhezőkért, a békéért. A magyar közösségünk tagjai a belváros utcáin élő hajléktalanokat rendszeresen meglátogatják, és segítik őket kisebb-nagyobb problémáik megoldásában. Az értük szóló szerdai szentmisén a résztvevő hajléktalanok is csendben és elmélyülten imádkoztak sorstársaikért.